Köszöntöm nézőinket, a Sopron Televízió csütörtöki híradóját látják, nézzük fontosabb híreinket röviden. Halottak napja, előzzük meg a temetői lopásokat, hívja fel a figyelmet a soproni rendőrkapitányság. Látni és látszani, a ködös őszi reggel és a korán érkező sötét veszélyes lehet az utakon. Téli közlekedés, érdemes autószervizben ellenőriztetni a gépjármű műszaki állapotát. Minden szentek és a halottak napja alkalmából ezekben a napokban sokan látogatják meg a temetőket. A rendőrség idén is megkülönböztetett figyelmet fordít az ünnep nyugalmát veszélyeztető bűncselekmények és közlekedési balesetek megelőzésére, és fokozott óvatosságot kér a temetőkbe látogatóktól. Halottak napjához közeledve megnövekszik a forgalom a temetők környékén. Sokan az utolsó pillanatban vásárolják meg a gyertyákat, koszorúkat. Zsúfolásig megtelnek a virágárusok is. Koszorút veszünk, olyat veszünk, megmondom őszintén, amit nem lopnak el. Mert sajnos, mire kijövünk utána, mert kijövünk, mert járunk rendesen a temetőt, addigra nem találunk semmit, amit oda tettünk. Ez van, sajnos. De hát készülünk természetesen, mindegyikünknek van ugye, aki halott, és hát emlékezünk, mert most már csak azt tudjuk. A rendőrség felhívja a lakosság figyelmét a temető környékén megnövekedett forgalomra. Fokozottan kell ilyenkor figyelni értékeinkre, a táskákat mindig tartsuk test közelben, vagy mindenképpen legyen szem előtt. Az előttünk álló napokban nem csak a temető környékén, hanem a temető közvezető közutakon nagyobb forgalomra kell számítanunk, illetve a tömegközlekedési eszközökön, sírkertekben nagyobb zsúfoltságra. Ez teljesen meleg ágya a tolvajoknak. Ezért kérjük mindenkit, hogy figyeljenek értékeikre. Lehetőleg ne hátizsákba hozzák a gyertyáikat, mécseseiket, virágaikat, hanem egy olyan táskába, amit folyamatosan maguk előtt tudnak tartani. Természetesen benne a sírkertbe is biztonságra kell törekedni, hisz nagyon sok látogató érkezik ezekre a helyekre. A temető látogatás során ne vigyünk magunkkal nagyobb összegű készpénzt, vagy jelentősebb értéket, figyelmeztetnek a rendőrök. Járműveinket gondosan zárjuk be, és ne hagyjunk látható helyen értéket. Az elkövetkezendő napokban megnövekszik a forgalom, a kollégáink természetesen azért vannak kint, hogy segítsék a forgalmat, illetve a forgalom dinamikáját. Aki gépjárművel érkezik, felhívjuk a figyelmét, hogy győződjön meg, hogy gépjárművét bezárta, illetve hogy az utastérben nem hagyott-e értéket, táskát, esetleg pénztárcát. Vigyázzunk magunkra, illetve vigyázzunk értékeinkre és egymásra. Csütörtök délutántól folyamatos lesz a rendőri és a polgárőri jelenlét a forgalmasabb helyeken, zebrák közelében, ezzel is segítve a közlekedést és az emberek biztonságát. Ha bármilyen probléma adódna, akkor haladéktalanul hívjuk a 112-es segélyhívó számot. A ködös őszi reggel és a korán érkező sötét veszélyes lehet az utakon. Az óvatos közlekedésre hívja fel a figyelmet a rendőrség Sopronban. Ilyenkor az autóvezetés is fokozott figyelmet és más technikát igényel, amire gyorsan át kell állniuk az autósoknak. Az őszi-téli időszakban a megváltozott időjárási út- és látási viszonyok fokozott balesetveszélyt jelenthetnek a közúti közlekedők számára. A rövidülő nappalok, a csúszós utak, az esős, ködös idő szükségessé teszi, hogy a gépjárművek és a gépjárművezetők is felkészüljenek a következő időszakra. A gépjárművezetők tekintetében mindenképpen javasoljuk, hogy a sebességet ebben az időszakban csökkentsék, tartsanak nagyobb követési távolságot a balesetek elkerülése érdekében, illetve azért is gondolják végig az elindulást, mivel megnövekedett menetidőre kell számítani ezek miatt a körülmények miatt. Ezért, hogy a késedelem miatt a felesleges baleseti veszélyhelyzetnek tegyék ki magukat, mindig időben induljanak el. A járművek tekintetében pedig minden évben elmondjuk, hogy természetesen szakemberek segítségével is, de át kell nézni ilyenkor a futóművet, a fékberendezéseket, a világító berendezéseket, illetve nem utolsó sorban a jármű akkumulátorát is. Indulás előtt érdemes minden esetben ellenőrizni a gépjárművet, az első és hátsó fényszórókat, az irányjelzőt, a féklámpák és a ködlámpák tisztaságát is.
Az elindulás tekintetében, hogyha tudjuk az úti célunkat, tájékozódhatunk az útinfortól, vagy bármi olyan internetes oldalon, hogy az úti célunk kapcsán az igénybe vett út milyen állapotú lehet az időjárási viszonyok mellett, erre is oda kell figyelnünk. Illetve hát nem utolsó sorban, hogy a járműből jól kilássunk, ezért a pára, illetve a jegeslés eltávolítására szükséges eszközöket mindenképpen helyezzük el a gépkocsiban. A látni és látszani kampány keretében a rendőrség folyamatosan ellenőrzi a kerékpáros és gyalogos forgalmat is. Természetesen a segítő jelleg a szándékunk, hiszen egy kerékpárost egy megfelelő láthatósági eszköz nélkül sötét időszakban egy járművezető alig 10 méterről, ha észleli, miközben akár egy mellény viselésével ez többszörösére, akár 500 méterre is megnövekedik a láthatóságnak a távolsága. Az őszi időszakban jelentősen nő a veszélyes közlekedési helyzetek száma az utakon. A legtöbb balesetet az elsőbségi jog megsértése, a sebesség nem megfelelő alkalmazása okozza. A hétvégén már téliesre fordul az időjárás, ezért a napokban már érdemes autószervizben ellenőriztetni a gépjármű műszaki állapotát. A soproni műhelyekben a fékek és a világító berendezések működését, az akkumulátor állapotát, valamint a gumiabroncsok minőségét is átvizsgálják a szakemberek. Ugye ő az a középső például, itt látszik rajta, hogy mondjuk a futóműnek a rossz beállítása vagy futómű hibája miatt az egyik felét koptatta el neki, és sajnos ez egy repetéshez vezetett. Egy balesetveszélyes gumiabroncsot mutat ennek a soproni autószerviznek a szakembere. Szabó Erik szerint a téli gumi hideg időben is lágy és rugalmas marad, így őrizze meg tapadó képességét, szemben a 7 fokon már keményedő nyári abroncsokkal. A gumiabroncsok ellenőrzésénél több szempontot is figyelembe kell venni a járművezetőknek. A gumiabroncsoknak sokan azt mondják, hogyha van profil mélysége, akkor az már megfelelő, viszont nagyon sok tényező van, amire oda kell figyelni, például a guminak a külső állapota, a repedések nincsenek-e rajta, illetve hogy van-e még, hogy a profil mellett ugye, hogy nem-e félrekopás látható-e rajta. Amit még nagyon fontos figyelni, az az évjárat. Tehát sokan valami 10-8 éves gumiabroncsokat felszereltetnek, de annak már nem olyan az anyaga, állapot, a tapadása, ami mondjuk egy ilyen jeges vagy nyírkosul úton megfogná az autót, abból lehetnek problémák. A hidegebb, fagyosabb időszakok előtt a féktárcsák állapotát is érdemes szervizben ellenőriztetni, de a biztonságos közlekedés érdekében a fagyálló hűtőfolyadékot és a téli szélvédő mosót is ajánlott átvizsgálni az autóvezetőknek. Fék, illetve futómű átvizsgálása mondjuk az ilyen esősebb, havasabb idők előtt azért érdemes megejteni. Mondjuk itt a féktárcsák állapotára gondolok, futóműnek a stabilitására, ezt érdemes megnézni esetleg egy műhelyben. Amit még érdemes megnézni, az a fagyálló. Ez nagyon sok problémát tud okozni, ha mondjuk egy sima desztillált vízzel van feltöltve az autó, ne adj Isten, elfagy a vízcső, elég sok kellemetlenséget tud okozni. Emellett még mondjuk a szélvédő mosónak az állapota, tehát mondjuk ne a nyári legyen benne, mert hogyha egy mínuszokban elfagy, akkor ott a tartály elrepedhet. Magyarországon egyelőre csak ajánlott az évszaknak megfelelő abroncsok használata. Ausztriában viszont 2008 óta kötelező téli gumikat felszerelni a személygépkocsikra, a november 1-től április 15-éig terjedő időszakban az időjárástól függően. A Magyar Tudomány ünnepe alkalmából rendezett Széchenyi Emléknapot a Magyar Tudományos Akadémia és a Soproni Egyetem. Az eseményen a nagyszentki Széchenyi mauzóleumban koszorúzással, majd a Sopronpusztai Akadémiai Emlékerdőben faültetéssel tisztelegtek a Magyar Tudományos Akadémia alapítója, gróf Széchenyi István előtt. Vadászkürt is felcsendült, miközben elültették a 199. hársfát a Sopronpusztai Akadémiai Emlékerdőben. Széchenyi István 199 éve ajánlotta fel birtokainak egyévi jövedelmét a Magyar Tudós Társaság megalapítására. Ennek apropóján 2000 óta a Magyar Tudományos Akadémia a Soproni Egyetemmel karöltve megemlékezik a legnagyobb magyarról.
Azt gondolom, valamely egyetemnek, így a Soproni Egyetemnek is az egyik legfontosabb tevékenység a kutatási tevékenység. És Sopron környékén, a legnagyobb magyar, Nagyszenken, amikor a birtokainak az éves jövedelmét felajánlotta a Magyar Tudomány Oltárára, és megalapították nem sokkal később a Magyar Tudományos Akadémiát, ezzel együtt akkor a már működő Soproni Egyetem elődintézménye, majd az azt követő utódintézmények is mind-mind kötelességet vállaltak azért, hogy a magyar tudományt ápolják, és olyan eredményeket tesznek le az asztalra, amelynek a segítségével a környezetünk, az erdeink, az abból keletkező termékek mind-mind egyre jobb és egyre hasznosabb értéket adnak az emberiség számára. Ez az akadémiai erdő Sopronban született gondolat, amely a Sopron Egyetem abban a pillanatban csatlakozott, amikor a gondolat megszületett, és nagyon nagy öröm, hogy évről évre a Magyar Tudományos Akadémia elnöke és vezetősége, a Sopron Egyetem akadémikusai mind-mind itt tisztelegnek Széchenyi István öröksége és a Magyar Tudományos Akadémia öröksége előtt. Sopron számára és a Sopron Egyetem számára ez egy nagyon-nagyon fontos esemény. A megemlékezésen részt vett dr. Freund Tamás, a Magyar Tudományos Akadémia elnöke is. Úgy gondolom, hogy Széchenyi hatalmasat alkotott, és a mai generációknak példát kell mutatni, olyan életműveket kell tudnunk bemutatni, amelyek meggyőzik őket azért arról, hogy az egyéni érvényesülés mellett a közösségért, a nemzetért való önfeláldozó tevékenység az legalább olyan fontos, és hát kit lehetne leginkább példaként hozni, mint Széchenyi Istvánt, és mely intézmény lenne erre a leginkább alkalmas, mint a Magyar Tudományos Akadémia, melynek megalapítását Széchenyi István 199 évvel ezelőtt végezte el. A Magyar Tudományos Akadémia jövőre a fennállásának 200. évfordulójára színvonalas rendezvénysorozattal készül. A Sopron Basket hazai pályán alul maradt a török Bodrummal szemben a női kosárlabda Európa Kupa csoportkörének negyedik fordulójában. A nyitó negyedben, hol a török, hol pedig a 16-szoros magyar bajnok vezetett. A folytatás is rendkívül kiélezett csatát hozott, 7-szer változott a vezetés a második és a harmadik játék részben. A döntés a hajrára maradt, melyben a zöldsárgák mindent megtettek az 5 pontos hátrány ledolgozásáért, de sorra kimaradtak a dobások, így a Sopron Basket elszenvedte első vereségét az Európa Kupában. A mérkőzést követően Gáspár Dávid vezetőedző értékelt stábunknak. Lepattanó párharcot és a trapéz védelmét alsó poszton azt elbuktuk. Készültünk erre, de úgy érzem, ott nagyon sok kosarat, könnyű kosarat kaptunk. Későbbiekben nyilván ezen fogunk változtatni. 20 eladott labdára kényszerítettük a Bodrumot, mégsem volt ez így elég. Köszönhetően, hogy a negyedik negyedben sok rossz döntést hoztunk a kulcs momentumokban, úgyhogy ez egy fájó vereség. Szeretnék egyúttal gratulálni a Bodrumnak, és megköszönni a szurkolóinknak, hogy az utolsó másodpercig támogattak minket. Hétvégén hideg front érkezik, az időjárástól részletesen híradónk után hallhatnak. Ezután Mozaik című műsorunk következik, amelynek vendége Németh István plébános lesz, aki a Minden Szentek üzenetéről beszél, majd az Egy Hetet című magazinunkat láthatják. Kedves nézőink, a Sopron Televízió csütörtöki híradóját látták. Műsorainkat és további híreinket keressék a sopronmedia.hu oldalon. Valamennyi munkatársam nevében köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Péntek reggeli pára és köd feloszlása után több-kevesebb napsütésre szinte mindenhol számíthatunk. Számottevő csapadék nem várható, de a ködös tájakon köztitálás előfordulhat a hajnali reggeli órákban. Délutára 13 és 19 fok közé melegszik a levegő. Szombaton egy hidegfront érkezik, melynek hatására változóan felhős napos időben lesz részünk. Sokfelé élénk, erős lesz az északira, északnyugatira forduló szél. Délután 12 és 17 fok közé melegszik a levegő. Vasárnapra megérkezik a lehűlés, többfelé megjelennek a hajnali fagyok, délután pedig csak 7 és 12 fok között alakulnak a maximumok. Többnyire napos, fátyolfelhős idő várható, csapadék nélkül. Az időjárás előrejelzést támogatta a Gyesebb ZRT.